volt annyira hatékony, azért mert amikor jött a zöldár, tehát jöttek a nagy vizek, jött a zöldár, és egy csomó fát behozott, és tulajdonképpen a vizet azt rávezette a településre, ahelyett, hogy feltartotta volna. Úgyhogy ilyen érdekes dolgokat is látunk. Jöttek a hódok, tehát Lengyelországból átjöttek a hódok ide, és körülbelül olyan 30 hódgárt van, és ezek is nagyon hatékonyan fenntartják a vizet. Úgyhogy itt már nem is kellett semmilyen emberi beavatkozás, a hód kisegített. Vendégmunkások. Počas historických povodní v roku 2010 bolo veľa priepustov rúrových zničení. No, hogy amikor volt ez a történelmi árvíz 2012-ben, akkor rengeteg ilyen átengedő gát, amelyikben csövek vannak, tönkrement. Körülbelül 50 ilyen gát tönkrement. Predtým bolo tu na normálne taká asi metrová rúra, ktorá prepúšťala túto vodu ďalej. Hogy azelőtt itt híd helyett volt csak egy olyan cső, körülbelül 1 méter átméretű, de az a árvíz tönkretette. A stačilo vlastne, že raz spomali ten otok. Hogy hiába mondta, hogy tulajdonképpen fölösleges nagy hidakat építeni, hogy elég lenne itt a környéken, hogy az a víz lassabban folyjon lefele, hogy az elég lett volna. A tento most stal Ez a híd került fél millió euróba. a to je taký istý prípad, jak v Lipanoch, čo sme prvý prolog. Hogy ez ugyanaz a eset, mint amit tegnap láttunk a Lipanba, hogy az is ebből a projektből. Tým, že tam spravili Ottan láttunk, hogy igyekeztek a katasztrálattal tulajdonképpen lassítani a víznek a folyását, úgyhogy megóvták a falut. Tulajdonképpen olcsóban, mint itten ezen a híddel. v Lipanoch počuli, tam spravili za 30 000 tie opatrenia a výsledok je stabilný a tu na vlastne investovali 500 000. Hogy ottan a Lipanba az került körülbelül 30 000 euróba, és megoldották a problémát. Itten meg 500 000 euró. $500 000. $500 000 euróba került. Igen. A vlastne És akože a probléma nincs megoldva. tu na toto dokončili a kúsok ďalej tam vlastne ďalší problém nastal. Hogy ezt befejezték, és egy pár még van megvédni. A tam to stalo 1 milión eur. És az már 1 millió euróba került. To znamená, že veľa peňazí ako vlastne ide do neefektívnych projektov, ktoré vlastne riešia len drenovanie vody preč. Úgyhogy sajnos rengeteg pénz egy ilyen projektokban megy, ami tulajdonképpen nem nagyon oldja meg a problémákat. Ja som si dovolil vás zastaviť tu, aby ste pochopili tú súvislosť, že stačí niekedy malé peniaze investovať do revitalizácie krajiny a sa vyrieši aj bezpečnosť, aj voda, aj povodeň, aj sucho. Hogy azért álltunk meg itten, hogy megmutassa, hogy tulajdonképpen kevesebb pénzből és To znamená, za tých 1,5 milióna mohlo by tu na vlastne celý potár na rozlohe 2000 hektárov vykarúval. ebből a pénzből másfél millió euróból tulajdonképpen az egész környezetet lehetett volna megoldani. A veľa vody a tak ďalej. Takže aj ten hore, čo sme videli tých bobrov,
tak tam vlastne akože kuriózne, že tí bobry spravili nad mostom, lebo tá veľká voda už začala nabúravať piliere mostu. Amit után megcsinálták, tulajdonképpen a nagy víz már kezdte hogy akadályozni, de Szétbontani? ezt a hidat már a problémát okozott volna, de a hódok megoldottak. To znamená, že konkrétne tieto bobry pomáhajú dokonca človeku Úgy pokáňovať. hogy tulajdonképpen azok a hódok segítenek embereknek megoldani ezeket a problémákat. A tu na vlastne ako v tom údolí, to je vlastne akože jeden potok, ktorý v podstate je tu na možno 50 rodín. Ebben a völgyben folyik egy patak, amelyikben él körülbelül 50. Aj oni sa začali vlastne tu na akože usídľovať po roku 2011. Tulajdonképpen 2011 óta jöttek, A emigrovali z Polska és jöttek ide Lengyelbe. a my sa... Igen. A my sme vlastne akože, že máme vlastne, rozprávame, že to je kuriozita, že keď bobry zacítili, že ideme revitalizovať krajiny, tak nám prišli pomôcť. Na és hogy ez egy olyan kuriózis eset, amikor a hódok meghallották, hogy megyünk revitalizálni ezt a területet, akkor jöttek segíteni. Okay. Keď máte otázky, pýtajte sa. Ha van valami kérdés, akkor válaszolok. Gazdák kucsolnak-e a gazdák bántják-e a hódokat? A hospodári általában is. Ako je to existuje jeden prípad z Patagónie, ktorý vlastne akože zdokumentoval ten konflikt medzi bobrami a farmármi a navzájom vlastne si likvidovali. Hej? Akože cez deň farmári likvidovali hradze a v noci bobry im naspäť stávali. Hogy van egy olyan kuriózis eset Patagóniából, Argentína. hogy a hódok, amit megcsináltak éjjel gátakat, akkor a farmárok ezt egy nappal likvidáltak. Oda a hódok megint éjjel megcsináltak új gátakat. A vlastne akože bol to akože strašný boj navzájom, akože viedol som si 5 rokov. Az a harc tulajdonképpen 5 éven keresztül. A potom prišli výskumníci a začali sledovať a zistili, že úrodnosť pôdy v tomto regióne stúpla o 30%, vďaka bobrom. Aztán a tudósok rájöttek arra, hogy a földök segítségével tulajdonképpen az a föld 30%-kal tud hozamodni. Zoltánom Hajdu. S tým som sa stretol v Amerike pred 30 rokmi. Do roku bude 30 rokov. Takže Silvia ti povie, že čo to je za skupina, že aké majú očakávania a tak ďalej. A vidím, že tebe je teplo, nie? Počúvam. 7 rokov tužovania robí svoje. Každé ráno. Oh, he is every day in morning it is on the cold water.
Ja, 6 morning, It's visible. ide legyen megtűnik a hideg vízbe. every day, every Wow. morning. Here in one of the pools? In your own pool? I living down and road and the water Uh-huh. and The natural? 20 meter, yeah, natural and wash and inside warm. Aha, And okay. in this one is very cold in winter, minus 10, Minden reggel minus 6 órakor 15, hidegvízve megfűt. no problem. És A in winter kertében, you igen. also do this? Oh, every day. Igen, minden reggel ő a hideg patakban fürdik meg, télen is. 7 years. Elég fit. Okay, Nothing. Oké. Szóval télen ott a faluban magában tud fürödni, de hogy a nyáron egyre fönnebb jön, hogy a hideg vízbe tudjon. Már túl meleg, mi a? Igen. Az 5 fokos. Igen. Tomorrow, In summer Yeah. too hot Down. the water okay. in So I the would village. like to introduce the leaders of our group. We were selected with our project in an European program, and in this context we have to come for a study trip, and we chose Slovakia. Kde pri tých dlhodobých dažďov, napríklad týždeň v kuse leje, hogy esetleg mi vannak ezek a hosszú esős idők, amikor egy héten keresztül is esik az eső, tak vlastne tá voda dažďová vlastne nestíha vsiakať, tak sa vlastne to korito dvíha vody. hogy a föld nem képes befogadni annyi sok vizet, úgy, hogy a pataknak a szintje emelkedik. Na základe toho, že sme mali v roku 2008 veľké povodne, 2008-ban voltak itt nagy árvizek, vtedy zahynuli dvaja ľudia, zobrala ich voda. akkor 2 embert elvitte a víz, Jaj. meghaltak, Dvaja súrodenci. 2 testvér. Snažili sa maringotku dať od korita preč, ale nestihli a voda ich zobrala a zahynuli. Nem tudom, maringotkát tudják, hogy mi az? Nem. Nem. Ez egy tulajdonképpen lakókocsi. Ja. Egy olyan lakókocsit akarták menteni, továbbvinni a pataktól, nem sikerült, belefúrtak. Ó, szegény. Dobre, takže boli povodne v 2008 vlastne to korito rieky, ktoré bola regulácia, tá voda, napor vody, to všetko rozbilo, hej? Vintravelanie obce. Igen, itt tulajdonképpen a pataknak a medre ki volt falazva, hogy mondjam ezt. Ki volt kövezve? Ki volt kövezve, de az a árvíz tulajdonképpen mindent elvitt, és a víz a faluba befolyt, és ott károkat okozott. Itt milyen magasan vagyunk? Aký sme výšky asi teraz? Obec má 510, tu môžem byť okolo 800. Hogy a falu tulajdonképpen 510 méter magasságú, Mindája körülbelül. olyan valami 800 Ez méter meg 800. magasságban lehetünk. Najvyšší vrch je 1105. Az a legmagasabb hegy, To tam hore. de To nie je tu ottan hore. tovább. Jak sme ešte po tej ceste, ono pokračuje ďalej. Hej. 1115 méter. No a vtedy to, že tí dvaja ľudia zahynuli, ale boli veľké škody na majetkov. Voda zobrala aj mne osobne časť rodinného domu, keď si to pozriete na YouTube alebo na novinách v 2008, tak sú tam vlastne tí ľudia, ktorí zomreli, nie sú tam ich fotky, ale proste je tam môj dom, kde voda mi odtrhla prednú časť domu. Ja bývam pri Obecnom úrade hneď. Hej. No, hogy amikor volt az a nagy árvíz 2008-ban, óriási károkat okozott, azt már mondtam, és itt a polgármesternek elvitte a fél házát. Ó, és a YouTube, valami YouTube-ot is van. Hogy a YouTube-ban meg lehet ottan meg lehet Nézni ezt a- nézni, igen.
Ide o to, že tu nie je signál, tak to nenájdem, ale ja vám to ukážem dole. Nincs szignál itten, úgyhogy. Ja, nem baj. Stalo sa to preto aj, že bola vlastne pred môjim domom je zakrutá potoka a tam bola lavička betónová cez potok. Ja, Lavička. mostík. Mostík, hej. Azért, Pre pesik. igen, azért ez előfordult, mert a háza előtt a pataknak van egy kanyarja, és volt ott egy betonból egy hidacska, hogy lehessen átmenni, na, és az többé valószínűleg bedugolt. A hordaléktól valószínűleg, igen, és akkor a víz. Elment a víz. Tým, že ten napor vody, voda není samotná, ale tam boli na nosi štrk, konáre, zaklesnili tú lávku. Az már mondta, to som povedal. Ale oni to zaklesnili To som, a tá voda, jak to sa zaklesnilo, ona si urobila iný smer. Išla na môj dom, hej. igen, ez már mondtam, hogy tulajdonképpen bedugolt az A híd alatt, igen. No és azért a víz új utat keresett magának, no és kihasználta az ő házát. Igen. Pointa všetkého je, že naša obec je, všetko podložie je štrk, není hlina. Že to, viete, štrk, čo je štrk? Štrkovité podložie. To znamená, že voda nemala problém to vymyť všetko a zobrať ho sebou dole. Az a helyzet, hogy a község talaja, hogy nem föld, hanem kavics. Aha. Úgyhogy a víznek nem volt problémája alámosni mindent. Ja. Dobre, potom boli opäť povodne v 2010. Aztán később, 2010-ben újra voltak árvizek, A to boli už v celom okrese Stará Ľubovňa. az már az egész járásban voltak, nem csak itten. Kde predtým už to bolo všetko nejakým spôsobom zničené a v tom 10. to ešte viac zničilo. Hogy már azelőtt is a víz tönkretette, sok helyen sok kárt okozott, no de 12-ben még ami megmaradt, még azt is tette tönkre. Takže následne po tých dvoch povodniach prišiel projekt za premiérky pani Radičovej, kde v spolupráci s Michalom Kravčíkom sme prišli s projektom, respektíve bola ponúkaná nám vec z praxe, kde to robili niekedy aj starí ľudia. To nič nové sme nevymysleli. Typu hrácky. Zadržiavať vodu v krajine, nie regulovať potoky, ale robiť hrácky typu dreven, jak my sme robili. V 2012. 12, áno. Lebo v 2008 boli povodne, 2010 a 12, takže po 2 rokoch ďalších sme išli do toho systému. Hogy 2012-ben a Kravcsik úr segítségével, meg az akkori kormányelnöknővel, Radicsovával Igen. sikerült ezt létrehozni, hogy Új szemlélettel, új projektet csinál? új projektekkel, Úradu vlády. új projektekkel tulajdonképpen nem csináltak semmi újat, csak az, amit elődjeink valamikor régen csináltak. Úgy újra ezeket a kis gátakat fából, meg kövekből, hogy tulajdonképpen azt a vizet tudjanak megtartani, hogy nem az a nagy nyomás, hogy ne menjen egyszerre lefele. Itt mindig erről a 2008-2010-ről beszélünk. Előtte nem voltak problémák? Predtým stále rozprávame o týchto rokoch 2008, 10 a tak. Predtým tu také problémy neboli. Môj dedo, ktorý už je nebohý, mi hovoril, že v živote také povodne neboli. Myslím si, že v tých časoch ľudia stále v lese nejak ten poriadok so sebou zanechali a robili tie hrácky priebežne. Ale prišlo obdobie, kde sa vyklúčovali lesy, tým pádom voda nemala kde siakať. Takže on povedal mi, že on také v živote nezažil to, aj tu bola vlastne storočná voda. No, hogy a polgármester No, dedo či otec? dedo. Nagyapja
mondta, hogy soha életében ilyen árvizet nem látott. Aha. Hogy ez 100 éves árvíz volt. Többé valószínű azért jött létre, mert megváltozott A klíma is. a gazdálkodás Meg a az erdőkbe, hogy óriási erdőrészek ki voltak vágva. Nem csináltak ezeket a kis gátakat, Igen. mint azelőtt tulajdonképpen, és azért ez jött. Takže aj ja, aj môj dedo prikladáme k tomu, že prišlo k vyklúčovaniu lesov nejakým spôsobom bez nejakého zdravého rozumu, že proste biznis. Drevo. Hogy tulajdonképpen hogy mondják, hogy parasztész. Józan hiányzott paraszti itt. ész, igen. Józan parasztész, ami évszázadokon keresztül itt működött, megszakadott azokban az időkben, na is. No a teraz vlastne, ako sme sa rozhodli ísť do tohto projektu, tak bol to v spolupráci s Urbarom, kde nám oni poskytli to drevo smrekové na tie hrácky, kde aj oni pochopili, že toto má zmysel robiť v lese. To znamená, že zadržiavať vodu z hora dole, nie z hora, dola hore. No és amit most csináltak ezeket a gátakat, hát az erdőgazdasággal együtt, hogy ők is rájöttek, hogy érdemes és hogy kell ilyeneket csinálni, úgyhogy az erdőgazdaság adott hozzá anyagot. És ezek önkormányzati területek egyébként? Tehát az önkormányzat terület? Samospráva, hej. Urbar. Urbar. Vlastne my sme mali nejaký vzťah s nimi cez úrad vlády, ako obec bola žiadateľ, samospráva, ale majetky alebo pozemky spadajú pod Urbar. Urbarné spoločenstvo obce Čirče. No ale Januš, to sú vlastníci lesa. no, ale ako by som povedal, povedz anglicky Urbar, neviem toto preložiť. No, to je Urbán, ako Jo, spoloční vlastníci lesa. dobre. No úgy, hogy a község, de együtt tulajdonképpen az, ahogy mondtam, erdőgazdasággal, akik erdő tulajdonosokkal hát együtt. mint a közbirtokosan. Magántulajdonok? To sú ako súkromní vlastníci. Súkromní. Oni to zdedili z generácie na generáciu, to sú spolupodielníci, spolupodielníci lesov. Áno, hej. áno, áno. Ale ich zaštita nad nimi je právny subjekt Urban. Hej. On ich zastrešuje, tých vlastníkov. Hej. Oni majú na to pečatky. Dobre, okay. Takže ideme ďalej. Megyünk tovább. Jó, megyünk tovább. Na základe Ami tulajdonképpen az a haszna, hogy az a cég, aki csinálja, megkeresi azon. De tulajdonképpen, ha jön egy nagy árvíz, akkor nem bírnak ki azt a Tizenkét éve, igen. Milyen cuki kis fenyőcsemeték vannak.
víz, minden, azért ez a mostani meteorológiai körülmények között ezek a villámárvizek, egyszerűen egy nagy víz, és 2 napig esik, és akkor azt az egészet ott lehordja, de mi akkor nem járunk ott, kimegyünk 3 napra, megint száraz minden, és eső, de az az eső elment, tehát azt a vizet kell akkor hirtelen megfogni, és akkor abban a patakba visszajön a víz, de most száraz az a patak, az a völgy, az teljesen száraz. Tehát látszik, hogy voltak ott források, mesélték, hogy hol voltak azok források, eltűntek. Ha ezeket megcsinálják, a források visszajönnek. Úgyhogy érdemes megfigyelni. Elmondta ezt is, hogy kis beavatkozás? Spontánne budem, a ja som to chcela vidieť, že jednoducho toto je najlasnejšie, ľudia dostanú prácu, ľudia rádi robia v lese a nám netreba žiadne betóny a ísť pekne zadržiavať vodu z krajiny. Nielen tu, ale celosvetovo. Akarta megmondani, vagy meg is mondta, hogy tulajdonképpen ő azt akarja, hogy ezeket a ilyen kis gátakat hogy építsenek. Hogy vannak emberek, akik szeretnék dolgozni az erdőkbe, és szívesen megcsinálják inkább ezt, mint építeni azokat a nagy betongátakat. Som zásadne proti betónovým veciam, aby sa robili. A toto je vlastný produkt, zdravý gazdovský rozum. Amit már mondtam többször, hogy megint a régi egyszerű parasztész, amit csinálta, hogy ő is azt preferál, ez megint ezeket a kis gátakat, nem pedig azokat a beton fódereket, amit csinálják, hogy az egész évben tulajdonképpen száraz, csak Nem szép. nem szép, megmondta, Igen. nem szép, csúnya, beton, valami, egész éven száraz, és amikor jön esetleg nagy víz, árvíz, akkor nem bírja azt a súlyt, tönkre megy, na és az egész falu, város, esetleg. Igen. És olcsóbb, jóval olcsóbb. És ez, hogy igen, hogy ez sokkal olcsóbb, hatékonyabb, mint a már nagyon És drága. nem környezetszennyező, mert a beton azért a cement, meg az ilyenek. Pontosan. Igen. Valami kérdés lenne? Kérdés, van-e? Tú väzbu, že všetko je biznis. A potom škody na majetku sú oveľa väčšie ako biznis na tom dreve. No, de a tulajdonosok közösen megegyeztek abba, hogy a nagy árvizek után, hogy nem elsősorban a fakivágás, hogy azelőtt ezerek kubikba tulajdonképpen vágták ki az erdőket, mostan 100-120 kubikkal vágják ki az erdőket. Azért is, mert ezt a nyersanyagot többnyire vitték ki Lengyelországba, külföldre, hogy nem itten hasznosították. Azt is láttuk, hogy nagyon sok az új építésű ház. Ez amiatt volt, mert az árvíz elvitte a házakat, és akkor mindenki kénytelen volt építkezni? Všade vidíme pekné nové domčeky, domky. Dole, aha. Tieto domy, Nie dom, ale len pre krávy alebo pre husy. To znamená, že nikto okrem mňa. hogy tulajdonképpen az egész faluban ezek a házak, családi házak Igen. megmaradtak. Ami a víz elvitte, az volt istáló, vagy olyan épületek, csak ő neki tulajdonképpen egy darab házból elvitte a víz. Nincs olyan szabályozás, hogy a közvetlen a patakok mellé, folyók mellé ne építkezzenek az emberek? Vannak szabályok, de že či je to nejako ako určené, že kde smiete stavať, či ako ďaleko od potoka, alebo tak. Takto. Szabályozva van ez, de. OK. Niekedy ľudia stavali podľa toho, ako chceli. Valamikor az emberek úgy építették, ahogy akartak. Volt telkük, úgy Mal svoj pozemok vlastný, tak si postavil.
bola to neriadené, Povedal som. áno, a pred 10 rokmi sme si urobili územný plán, Hogy 10 évvel ezelőtt megcsináltak tulajdonképpen egy Településrendezési tervet. pontosan, Jó. kde vlastne tí odborníci akkor a szakemberek kiválasztották, ahol tulajdonképpen a patak mellett, ahol Veszélyes. veszélyes, v prípade rizika, hej. ahol rizikóval Igen. lehetne építeni. No, úgyhogy Keď ste si všimli, naša obec je ďalej 100, 200, 300, 500 metrov. Úgyhogy megegyeztek, hogy elsősorban amikor jöttünk, hogy láttuk, hogy tulajdonképpen a patak mellett zöld van, zöld terület, úgyhogy azok az épületek tovább vannak a pataknál, és megegyeztek abba, hogy pataknál nem fognak építkezni. Takže vlastne jedna bola predstava ľudí, ale ak sa do toho zapojili odborníci z tej branže vodárenskej, vlastne aj cestovného ruchu, lebo tu je hneď Poľsko, najväčšie kúpeľné mesta v Poľsku, Musina Krynica, to sú naše Piešťany, 6 km. Hogy itt tulajdonképpen hegyen át már Lengyelország van, ahol vannak nagy Ja, fürdőhelyek. fürdőhelyek, olyan, mint itten a Püstén. Ja. Tu počas celého roka vidíte len SPZ-ky, Varšava, pre nich to je vlastne Piešťany. Kúpené sú tu vleky, Ale hotely. tam nie tu na, tam sú. Ja hovorím o cestovnom ruchu. Ale, To je 6 km od Čirča. ja rozumiem, ale aj do Čirča prídu títo Poliaci. Áno, oni No, chodia ale- do prírody, tu na Minčov hore, Aha. po tých cyklotrasách nových. Hogy nyáron itt rengeteg lengyel turista van. Ja. Hogy a Ciklist, faluba bicycle. csupa lengyel kocsikat látni. Hogy járnak vozov. tulajdonképp a bicikliutakon, hogy kihasználják és turisták a hegyeket másznak meg így. Krakó mennyire van? Majú innen? radi prírodu. Hej, ten Szeretik svieži a vzduch. természetet. Krakó, Stagyal, Kokaszi, Rakov, 150. 150 kilométerre. De használják itt ezeket a fürdőhelyeket, no és átjönnek ide is. De termálfürdő vagy rendes fürdő? To sú ako termálne kúpele. Kde tam, práve že najviac termálnych kúpeľov je na Slovensku. Ale toto, čo si tie kúpeľné mesta v Polsku. No, v Piešťanoch je čo tam? Sú tam, jaké kúpele v No Piešťanoch? musím termálno, nie? No dobre, ale Piešťany majú nejakú históriu. Hej? Áno. Ale u nás pulinku vodu. Prečo na to Európska únia? Hogy itten bárhol befúrnak, mindenütt van termálvíz. Termálvíz? És Termálvíz, milyen meg- mélyen van? Hneď v Lipánoch urobili teraz Thermal Park, Ako hlboko je tá voda? neviem, 3 km? 3 kilométer. 3 kilométernél? 2 km, neviem koľko. 2 kilométer. Nem Aha, tudjuk. az jó. Že toto tu všetko, tu celý severovýchod je o teplej vode. Hej. Hogy az egész itten a észak-kelet Szlovákia, hogy mind a termálvizek vannak. Aha. Na, És Lengyelországban már nincs, hogy- Zsivacs? No hej, napríklad prišiel investor, Vrbo poznáte, Vrbo, Áno, termálny kúpalisko. áno. Teraz sa urobilo pred 5 rokmi, 4 rokmi termálne kúpalisko v Lipánoch.
újabb sort építenek be, és ezt így folytatják, csak hogy ezt felső szinten döntik el, és felső szinten pedig nem folytatták ezt a dolgot, csak most így állunk, hogy látjuk, hogy jó, csak hogy ki fogja finanszírozni. If you'll be, for example, in your region, micro-region, to create common projects, 20-30 communities, and will be after that will be more influential on decision-making process because and this guy on the top and politicians guy have not interested, but it is massive after Yeah. it Support is from the important to support, Yeah, but yeah, it's important not the top decided to say what want the people. Yeah, but this is about after that it is public money was flow support, and just now it is. I know that, for example, we built on the low-cost solutions, and just now it's flowing massive money for stupidity, Yes. for rainwater retention, but more than 10 times expensive. Normally would be as NGO, you as a laboratory, you show that's working. And Hát itt robog le a víz, hogyha tényleg. Na, ez egy érdekes hely, mert tényleg itt a két patak folyik össze. Összefolyik a két patak. Sokkal Igen, itt is. Ha nem lennének ezek, akkor itt olyan mély lenne, hogy az út csak a... Hát ez lehet, hogy ez itt alig lesz majd. Hát erről van szó, igen. Hát itt lenne egy mély járok. Nem lehetne átmenni autóval, igen. Hát igen, itt viszont már ugye nincs, innen nem folytatták, úgy látom. Na, nagyjából itt elmesélem, hogy mi történhetett. Tehát látjátok, hogy itt van ez az út. Igen. Ott megy fel. Ott fenn, ott viszonylag nincs megbontva, tehát viszonylag homogén a domszalapatak folyása. Nem vagy bele. Nem. Mi történt? Tehát valószínűleg, hogy ezt az út itt jött le. Ja, a patakmederbe. Patak, tehát igen, itt jött le az út. Aha. Ahogy az út lejött, itt megbontotta. Aha. Mert másképp miért bontotta volna, tehát valahol meg kellett kezdje. Igen. Akkor emiatt az út miatt elindult, és nézzétek meg, hogy milyen mély árkot kellett ásson. És elindult, amikor már itt meg volt bontva, látjátok ott is viszonylag homogén, és utána kezdte azt is megbontani. Tehát visszafele. Tehát ez a hatása, hogy a hátráló erózió, hogyha itt meg van bontva, akkor a másik patak mentén is elindul. És az ember mit csinált? Ahelyett, hogy ezt próbálta volna feltölteni, ahelyett az utat körbevitte, és ott mellette ment le. Látszik, itt ott is van az útnak a folytatása is, valószínűleg ott ment ki. Tehát itt valószínűleg, hogy ez volt ez a történet. nedves! Lelégtelen is tudja ezt kapni. Töltsd meg pálinkával! Az a baj, nedves! 0% pálinka. Az lenne a baj, nem lenne nedves. Sokat pancsolt a víz, nem lesz elég. Köszi. Vigyázz, meg friss és üde! Pont egy olyan mély mérketás. Igen, Ha a kettő összes lenne, egy hatalmas nagy szakadék itten. És az út járhatatlan lenne, tehát nem Az, lenne. az utat kivinnék oda valóban. Aztán ez így folytatódik. Területek, hogy tulajdonképpen a fő folyás, ez csak egy mellékfolyás a fő folyásnak. Még kisebb része fel van dolgozva, mint az a 10%, ahogy mondtam, de használják, amit szintén már beszéltünk erről, az egészséges paraszt eszet észt. Úgyhogy
józan parasztér. Chcem povedať to, Áno. Szeretném elmondani, mert ez fontos, itt nem hallották, hogy ezeket a gátakat a helyiekkel csinálták, és hogy 20% a lakosságnak cigány, és hogy mindegyiknek rájöttek, hogy ők az erdőben nagyon szeretnek dolgozni, nem szeretnek a cégeknél kőművesként meg ilyenek, és velük gyakorlatilag csinálták, ők ezt régen is tudták, és hogy mindegyik cigánynak saját szép háza van, úgyhogy itt nekik nincs problémájuk ezzel a kérdéssel. No, ale nech preloží Janoš, čo povedala. On jej to povedal, To už sme si o tom bavili. že... Aha, aj to preložila do svojich. Hej, on to povedal, síce on vie Česko. Dobre, ako išla pointa, že Rom veľmi rád robí v lese. Áno, Oni sa pýtajú, kedy ideme robiť ďalšie hračky. Áno. Lebo mám ich na stave na solisku na firme obecnej, a keby som mu si dal vybrať, tak si vyberie les. Lebo ich prarodičia boli len v lese. Áno. Alebo väčšina v lese. Toto ich bavilo. Ja. Slanina, chlieb, príroda, opekanie. A toto je zmysloplná robota. Nie, Nie, že 2 v jednom, 10 v jednom. Robím sa, najem, ale my tu neriešime teraz, akože by sme vám pomohli, to je toto niečo. U nás riešime to týmto systémom, aby tá voda nás nespáchla. Tá voda, chvála Bohu, je, áno, splňa to aj účel, hlavný účel zadržať vodu v krajine, ale my máme problém, neviem, či sú povodne v Rumunsku, sú, dobre, tak to splňa aj účel pre vás, lebo my tu, chvála Bohu, vody máme, lebo keď tento pán mi povedal, že 5 rokov majú problém s pitnou vodou, tak to už je asi za 5 minút 12, alebo za minútu 12, lebo my, v Čerči, čo máme ten vodojem, máme 2 vrty, 30 metrové, 15, 18, 20 metrové, čistú vodu. Hej, takže ste počul, že chvála Bohu, tu je, jak som povedal na začiatku, tu je to všetko dole, štrkovité podložie. Zavrtám, stačia mi tie 2 elektrody. Ale treba chrániť vodu v lese. Hej, to je mi jasné, len hovorím, však toto my nemusíme si vysvetľovať. To ja pre nich. Jasné, hej. Takže, aby to bolo jasné každému, že každá obec, každá lokalita je iná, u vás je problém s vodou, ale my týmto si pomôžeme, že udržíme vodu a samozrejme aj tú vodu budeme mať do budúcna, či v podobe tej povrchovej vody, alebo v pôvode tej spodnej vody, hej? Dobre hovorím? Hej, jasne, že Itt tulajdonképpen arról van szó, hogy maguknál az a probléma, hogy nincs víz. Igen. Itt meg sok a víz. Az a probléma, hogy sok a víz. Hogy itten meg kell tartani a vizet az erdőkbe, hogy szívjon be magába a föld, meg hogy védjék a községet a víztől, hogy ne jöjjön nagy árvíz. And for whole catastrophe of church was built, was analyzed whole violence and potential, how much necessary to do. And maybe it is for perspective to understand an international project, how to cooperate, for example, between your communities and here, and to build capacity, like Living Lab. For perspective, for understanding, and to make some around with tourism and whole system, and listen, guy, come to looking and visit and to implement. Tehát azt mondja, hogy ha bár itt a sok víz a probléma, nálunk meg a kevés, mégis egy módszertant kidolgoztak, hogy kell, mennyi gátat kell építeni, hogy a problémát megoldják. Ezt mi is kikísérletezhetjük nálunk, hogy ezt a módszertant hogy lehet nálunk alkalmazni egy másik problémával, és akkor ezzel egy ilyen együttműködési projektet is lehetne esetleg, és hogy otthon is a kapacitásokat építsük, a megértés, közösségi szinten is, hogy az emberek értsék ezt. Yeah, we can go to down. Megnyugtatlak, ehhez szilvát nem szed. How many percent? Hány százalék? 56. Super. Ciao. Super!
My friend. This mine? Azért annyira nem haver. Yeah? Bivolyga. Pusok vagyunk kupać. Hány fokos lehet a víz? Neki lesz közöl. Okay. You first. I second, okay? Hány fokos lehet itt a víz? My hands. 5. Most mennyi? 5 fokos van a vízben? Megvan a helyen, nem volt, arról nem művelik. Addig én úgy halpok még oda. Go! Romania! Slovakia, my friend! James Bond in the traffic. Yes! Idegén jön áton. Szegény. Áposok. Taka woda! Taka woda! Akkor most ilyen tisztid. Hello, my friend! Come to me! Ez az ügyelvaló polgármester, rólam még otthon hajak. Így nem van, Hore! De fényképpen szerint ezt megkezdik. Majdnem elhiszük, hogy meleg a De tényleg. Nem is lúpőrös. No, takže ste si prešli zhruba obec. Obec nie je široká, ale je dlhá, hej? Hogy ez a község nem széles, de annál hosszabb. Hányan élnek itt? Koľko to asi žijú? 1500. 1500. Ja som prišiel za starostu, no som starosta 14 rokov, od roku 2010 a bolo tu nejakých 1100 obyvateľov. Hogy ő 14 éve éltem, mint polgármester, és azelőtt volt itt 1100. 1100, takže plus 400 ember, za 14 rokov. úgyhogy 14 év alatt 400 ember. 400 emberrel. Több lett. Tu je malá škola, len od 1 do 4. Itt kis iskola van az első osztálytól negyedik osztályig. Ja, alsó tagozat, igen. Školka je tam. Ott van a óvoda, Tá červená strecha, hej? azzal a piros tetővel. Aha. Tam je 52 žiakov. Školka, materská školka. Igen, 52 kisgyerekkel. Aha. A od 5 do 9 ročníky chodia do veľkej školy do Orlova, ale je taká situácia za posledné obdobie, že tam už je 80% žiakov Štyrča. No, hogy a többi osztályban, 5-től 9. osztályba járnak a nagyobb községbe, igen. Orlovba. Orlov. Ja. Orlovba, de ott már 6 km. 6 kilométer. a többségük a diákokból innen származik. Aha. Takže ráno chodia dva veľké autobusy. Úgyhogy minden reggel 2 nagy autóbusz vissza a gyerekeket. No. És miből Áno, élnek itt az emberek? Tehát miből élnek? Turizmus? Vagy mezőgazdaság? Vagy... Ale Čoho ešte poviem, ideme teraz stavať školu 9-ročnú. Most mennek Tu bude nová jedáleň
aj s kuchyňou a škola bude mať ďalšie poschodie, hej? Pre ďalších 200 žiakov, ktorí nebudú chodiť už do Orlova. Készítenek egy új iskolát, fognak építeni, új 200 iskolásnak, 200 gyereknek, úgyhogy már egészen 9. osztályig itt fognak járni, nem kell ezt neki utazni. Itten készül Tuna je ako jedáleň, hej? Tu je jedáleň. Ale čo Tuna chystáte? 9-ročnú školu, aby necestovali. Ale Tuna tiež na tom pozemku niečo ste hovorili. No jedáleň, toto sa zruší, respektíve tu bude na iné účely jedáleň a tu bude nová jedáleň aj s kuchyňou. Na és ide készül egy új étkező gyerekeknek konyhával együtt. Úplne nová. Mostanáig itt van, de most itt egészen új lesz. És miből élnek itt az emberek? Turizmus? Čoho tu žijete? Ako ľudia z čoho žijú? Väčšinou ľudia pracujú tu v Čirči alebo v Orlove sú fabriky typu zváracké alebo autodružstvo alebo kabiny sa montujú alebo nejaké podvozky na vagóny. Tatra vagónka Poprad tu má pobočku, takže vlastne aj potenciál komunistov bol taký, že tam sú fabriky, že tam budú aj deti, ale opak sa stal pravdou, tam je obyvateľov asi 400, fabriky sú, ale nie sú deti, hej? Takže sa postavila veľká škola a tam sa nerodia deti, alebo rodiny mladé odišli a tu naopak sa stáva, buduje, mladí ostávajú a musia cestovať aj do školy, aj za prácou, není to ďaleko, ale je tu veľa firiem, podnikateľov. My máme svoju vlastnú firmu, obecnú. Všetko robila obecná firma, aj robí obecná firma. My robíme obrat 1 000 000 eur ročne, naša firma, obecná. Takže žijeme v rámci cestovného ruchu, stavbariny, hlavne využívame tie eurofondy. Takže do budúcna a aj naďalej ten Čergov, cestovný ruch ako taký prilákať Poliakov. Môj sen je vidieť šejka z Dubaja, prileteť do Košic na letisko a mu urobiť program na týždeň, aby z toho tepla prišiel tu do krásnej prírody. Na, ez most... Kicsit hosszú. Igen. No, lényeg. sokan itt helybe dolgoznak. Községnek van saját vállalatjuk, ami tulajdonképpen építkezésekkel, meg sok mindennel foglalkozik. A többi rész az ember lakosságnak jár Orlovba dolgozni. Ott van ipar, vannak ott vagongyár van ott valami cég, ami csinálja a kabinokat, mindenféle olyan gépekhez, buldozerekhez, bágerekhez. Na és a totalita alatt úgy volt, hogy ottan az Orlovban, hogy ottan lesz ipar, hogy az fog fejlődni. A lakosság, hogy oda fog menni dolgozni, közben ottan csökkent a lakosság száma, fiatalok mennek el. Igen. Úgyhogy, no és ez a község tulajdonképpen tovább épül, a lakosságnak megy fel a száma, és járnak oda dolgozni. Neki, vagy a közösségnek az a célja, hogy kihasználni a turizmust. Abból is akar élni, és a polgármesternek az a vágya, hogy milyen šejk? Šejk? Prachaček, čo má peniaze. Dubaja. Dubaj. A dubai šejk, hogy jöjjön ide, hogy fognak őt várni a Kassai repülőtéren, hogy elhozza ide, hogy abból a forróságból, amiből jön, ottan, Dubajból, hogy egy kicsit a mi természetünket, hogy élvezze. Ki kell vinni fürdeni oda. No a že má výborný nápad, že keď už tu bude ten šejk, aby ste ho zobrali sa vykúpať tam.
Ako ste ju vysakúpali? No, toto bude prvý deň. Az első napon az Az lesz. első napon. Po prilete. Po prilete a nemáte strach, že uteče? Ale ja mu to pošlem videjko, čo ho čaká. Tak A buď si povie, že chce takú teplotu vody, buď tam dám nejaký ten ohrievač, mu to zohrejem. Ani som morino hovorím, hej. Pointa je tá, že ja chodím po celom svete, hej. Mám to zmapované. Vieme dobre, že najbližšie letisko je v Košiciach. Z Košic do Čirče je 100 km. No, hogy össze van térképezve az egész, mert szereti a világot, járja be a világot, tudja, hogy legközelebbi repülőtér Kassán van. Igen. Innen Kassáig 100 kilométer, úgyhogy ő meg akarja hívni azt a sejket, de előzőleg elküldi neki a videót, hogy tudja, hogy mi vár itt rá, és úgy, hogy ha fogja óhajtani az a sejk, hogy megmondja, hogy hány fokos legyen a vize, akkor nem probléma oda valami melegítőt oda készíteni neki, hogy ne szökjön el. Ja. Ešte minútu. Takže, z Prešova som povedal, že nepovedal som, že koľko, ale pointa. Urobil sa obchvat z Košic je diaľnica do Prešova, urobil sa obchvat Prešova, teraz sa robí obchvat Sabinova. To znamená, že ten šejk, tak nazveme ho šejk, ktorý má najviac peňazí, on vie prísť pod Čergov, to je jedno, že či do Čirča, alebo pod Čergov ako taký, za pol hodiny. Ja len porovnám to, že keď prídem do Turecka, idem do Alanie, cestujem autobusom 2 hodiny. No, hogy összehasonlít. Po ukončení obchvatu Sabinova, to znamená, že sa vieme dostaviť z letiska za pol hodiny tu. No, hogy tulajdonképpen a Kassáról már van autópálya. Igen, egy darabig. Ide a Sabinovig, úgyhogy az a sejk, ha jön, akkor egy fél órán belül a repülőtérről tud érkezni ide. Ha ő elmegy Törökországba, akkor csak Alániába, ottan kell neki 2 óra, hogy odaérkezzen, ahova megy. Alania, Side, 1 hour. Ja, hát ismerem. Budapesten ugyanez van. Ferihegyről mire hazaértem 2 óra. A kebyže tá voda bola pre ňoho studená, tak máme vlastne na Slovensku tie spomínané termálne kúpaliska, kde sú v Lipánoch, Vorbov. No és ha az a víz, hogy ha hideg lenne számára, akkor nem messze innen vannak termál vízforrások. A už taká čeržnička na torte, že kebyže by mu bolo týždeň veľa na Slovensku, tak tu máme o 300 metrov hneď poľskú hranicu, kde vieme ho naučiť aj po slovensky, aj po poľsky. No és egy olyan tortán a cseresznye, ami van. Habatortán. Mindegy, igen. Igen. No, hogy ha már sok lenne neki az a 1 hét itten Szlovákián, akkor nem messze innen, csak 300 méterre van lengyel határ, igen. ahova elvinnének lengyelben, és ott esetleg megtanulhatna lengyelül is, szlovákon kívül lengyelül is. Igen. Ale úplne na záver, 6 kilometrov od hraničného prechodu sú kúpeľné, najväčšie kúpeľné mesta v Poľsku ako Mušina a Krenica, ako na Slovensku Piešťan, neviem aké v Maďarsku, hej? No. Tak hotel na hoteli a je to všetko pod nosom. Úgyhogy, na és egészen végére, hogy itten a lengyel határtól 6 kilométerre be a lengyelbe van 2 legnagyobb, legjobb lengyel fürdő. Ja, lengyel fürdő, aha. Ami itten mint Pöstjén, vagy nem tudom. Oké. Takže môžeme ísť na obed. Úgyhogy mehetünk ebédre. Приятного аппетита.
Mondja az orosz. nézzük a sájkot. Igen. Že by sme si to nejak posielali a ja som urobil nejakú reportáž svoju vlastnú, alebo si ju spracujem. Pošleme ti fotky. Dobre. Ale medzi tým, predtým ešte mi pošleš nejaké fotky, videjka krátke, aby som si tu reportáž cez víkend spracoval. Dobre. Do nejakej pasáže. Dneska večer. OK, takže povedz to, kto robil nejaké videjka, nech si urobíte spoločnú skupinu a že by to boli, nemusia byť top kvality, ale proste... De te akarsz-e mondani valamit? Gyere, együtt fényképezködtetünk. Hát mondja, hogy egy újabb fényképre meghívod, vagy valami. Szóval csinál egy jelentést, és különböző helyeken megosztja, és majd félmillió Tomorrow morning, 1 million people. Oké. Reggel már 1 millió ember. Okay. Shake mellett ezt. Valami gondoltuk, hogy hát ha miután kijön a vízből, akkor egy falas... After you came out from the cold water, Present for me? Yes. you should warm up. Your name, sorry. László. László. Thank you very much. Welcome. Super! Roma Association. László. Thank you. Ja som dnes ísť domov, akože, ja mám čas, ale nie, že máš tu perfektný tým okolo seba. Nem tudtam, mikor fog elindulni, nem kaptam elő a gépet, a telefon közben. Si vyberú konaním, alebo tak to vyšlo. Ilyen szlovákos. Vagy szlovákos. Na. Oké. Köszönjük. Automata. Nem, az a kocsi vagy valami. Ja просто беру вой. Thank you Не very odbijam much. telefon. Thank you. Nem is gondolod, levéltelevet kezel, ugye? Nem gondoltam. Futam, csak az egyik hamisról akkor vetközött le, amikor a vízben. Most hova megyünk?